Annyira az úgy nem fasza, viszont van páncéltörés rajta. Nem tudom mi legyen, mert itt már páncélos enemik vannak folyamatosan. Válassza ki. Hát, hagyom egyelőre. Még várok egy picit, bár szerintem már nem sokára endgame lesz. Aztán így már nincs nagyon hol várni. Ja, várjál, ezt még átcserélem-e. Minél jobb damage, 109%. Itt még tudok valamit változtatni esetleg. ...27... 117% damage. Alakul ez, alakul ez. Ezt kellene lecserélni, de ehhez nincsen már, azt hiszem, cuccom. Ja, ehhez nincsen nagyobb szintű, 25%-os van. Oké, egyelőre marad így, aztán cső. Ső. Kövessük a jeleket. Na, nézzük azt a jelet. Egyelőre még nem jelent meg semmilyen jel. Ja, dehogy nem, ott van jobb oldalon a jel, nem bal alul. Erre lesz ez. Okay, Murphy. So where are you headed now? I am following the signal from the A doctor's Superstarba megyünk ide, látom. You're gonna keep me posted if you find anything, won't you? Várjál, nem, mégsem. Affirmative, Murphy. Tévedtem, várjál. I hate when you do that. Lose out. Erre. Your arguments against voting are baseless. As residents of this city, you have an obligation. Get lost, kiddo. I don't want them to unsuspend my sentence. Ide kell feljönnünk. No, but it might be covering something that I am looking for. It will be like searching for a needle in a haystack unless you have some kind of X-ray vision. Röntgenlátásom. Megvan, tessék. 5 konténer. I need to see what is underneath. Then you'll have to wait. There'll be a truck to move it in an hour. Terrót, hogy elszállítsa. Ugyan. Anyway. You're not a Finnegan train, are you? I am much more than that. 4,5 tonna. Na nézzük. Shit! You're like a freaking bulldozer. Is that what you were looking for? A manhole cover? I need to get underground. Szia, Akciboly. Jó Well, not reggelt. through there, you ain't. If the sewers are what you're after, then you should use the entrance behind the mark. Volt mögötti bejáratban a csatorna lejáró. Oké, megyünk oda. Szóval a csatornába kell mennünk, fasza. Most van akkora damage-em, majdnem 120%, hogy igazából szerintem a páncélátütés annyira nem is fontos. Bár ha jól láttam, akkor a páncélátütésem se olyan rossz most. Ez is 31%. Hát ugye egy izé van rajta, nód. Mindig ez a 4.2-es a legjobb tábla. Bár erre azt hiszem Unique Achievement is járt erre a 4.2-esre, ha minden igaz. Another respectable citizen on their way to the sewers. Is there a party going on down there? Some of them may come back. Lewis, tracker coordinates lead me to the sewers. I am entering now. I can't hear you very well. It must be bad signal. I've taken Dr. Blanche to the safe house. Lewis, you are breaking up. Watch your step. This might get dangerous. Make sure to contact if back up. Stay safe. Na, a kérdés, hogy mennyire lesz beaknázva a csatorna, mert víz van. Szennyvíz, és hát nem tartom kizártnak, hogy jó gyerekek itt aknákat rakosgattak le. De majd mindjárt kiderül.
Ó, hello. Nemrég hunyt el az áldozat. Hát egy csatorna munkásokat, azokat itt megölték. Áldozat nemrég elhunyt. Arra kéne menni, aha. Erre elnézek azért. Zsoldós. Koncentráció mínusz 200%. Jó, hogy alapból lehet ki se tudtam volna nyitni az ajtót ezek szerint, mert áramellátás nem volt. Jó. Ezek már rendőrök, nem? Ja nem, ezek civilek, bocsánat. Már láttam rajta a pufi jackit. Ó, itt is van egy heal. Healeljünk akkor. Ez mi? OCP szerver. Can you read me? Loud and clear. Are you out of the sewers already? No, I found a signal booster. A signal booster underground? The entire OCP communication network runs down here. It looks like the mercenaries were tampering with it. Ilyet elviszek. Whatever they were planning, I am going to stop them. Legyen nálam egy tartalékfegyver, hogyha esetleg jön valami nagyobb robot, akkor azért legyen tűzerő pluszba. Nagyszerű. Hoppá, OCP chip, az nagyon jó. Kaptunk is egy plusz kill pontot. Jó lesz ez kettőnek is. Azt mondja, hogy fókusz, rakjunk fókuszt. Itt most kell, megduplázzuk mindjárt ezért, a kritet. Nem sokára meg lesz. OCP torony, az derék bazeg. Valami ágyú.
Jó van, ez eddig passza. Elrohadt páncélozott mocsadék. Ágyút lehet hackelni, de hogyan? Ja, de akkor ahhoz ide kell szaladni közel, nem? Ó, ez az egy ágyú volt, lesz még? Na, kéne akkor az achievement. Please, don't kill me! Do not be afraid. I am a police officer. Please don't kill I me. had this nasty dream that I was a homeless guy living in the sewers. Oh wait. Nem bántalak, nyugodjál meg. Az ártatlanok védelme. Hát nem ajtott be, nem igaz. Nem baj, nyugi. Hatos mérnök skill, az szerintem megvan. Ja, az pont megvan. Egy 6-os sörös pak kell hozzá. Akkor ez is megvan. Nagyszerű. Király, kösz. Türelmesen megvárjuk, amely dobálóznak a fiúk. Oké. Ingyen van. Polgárok fizetik az áramot. Itt valaki milyen bujkál, jó napot. Uram. Na most nézzük át a helyet akkor. Na jöttem, azt mondja, itt előbb láttam pár dolgot, ez az. Hát ez már... Micsoda? Nem van a puska. Ja, ezzel vannak az MK2, ilyen nem van. Itt egy akta. Itt nem volt egy OCP chip véletlenül? Ja nem, csak ez a doboz. Ja, innentől már csak izék vannak, gondolom. A missiones achievementek akkor. Scan, azt mondja a kapcsolat.
Részletek, OCP Communication Internal. Oké. Lewis, I found the computer. What did they need it for? Retrieving and processing data from my evaluations. Where was the data going? OCP's mainframe computer. To access it, you need staff credentials, and they have been using Wendell's. You're saying that OCP has Wendell on their payroll? The old man is the one who signed his contract. That Az öreg son of a vette fel a bitch. Wendelt. I knew he was behind all this. Can you send us over that data? I'm uploading it as we speak. I'll make sure Reed sees it ASAP, so we can get you a warrant for the OCP headquarters. I am heading to OCP headquarters now. Az a kemény, nem, hogy az OCP kezében van a rendőrség. Hát ez ilyen. Találtunk szennyvíz térképet, hello. És már láthatóak is a ládák, ennyi a lényeg. Oké, hol az a láda? Itt van szembe valahol. Megvan. Na, nekem kell még mindig egy olyan képességpont, fókusz. Na, megvan a megvan a dupla crit. Kiváló. És én mindig nem adott olyat, ami kéne. Azt a rohadt életben nem hiszem el komolyan. Kibaszás. Jó, kapja be. Ez van. Ja, van egy kis randomitás nyilván ebbe a dologba. Nem kapok olyat, ami kéne. Marad akkor a 4-2-es. Igazából nem éri meg a 5-2-es berakni, mert hiába nagyobb a hardware. És mi az? Hiába nagyobb a szoftver verzió, egyszerűen nem éri meg. Even though we would like to prevent them, medical errors happen. According to one study, they are the number one killer among all demographics. Hát itt mi van? Hey, Robo, could you help us? We're in quite a pickle. Na, itt meg van valami gebasz. We have here a dead campaign manager from Mills's office. This case is urgent, but we can't get inside the vehicle to examine the corpse. For some reason, the car is electrified. Now that everyone's on strike, there's no one to take care of it, and I don't want to end up like a well-done steak. I am glad to be of help. And if you could look around for clues afterwards, you know, Megcsináljuk. never can tell with the electricity. Kiöltem meg Simon Page-t. Bulbs are burnt out. Something must have caused a short circuit. I assume a failure of the Magnavolt system. I will look into it. And if it wasn't for that, we'd have probably found the car on bricks and him in just his boxers. I wouldn't. Magnavolt is deactivated. It is now safe to investigate the car. Great, but if you could take a look inside, just in case. Gladly. Na, szkenneljük le az embert. Hát ezt megfojtották elég faszán. The victim was strangled. The rope was tied with a sailor's knot. Not everyone can tie something like that. Na, mit találunk még, az ott mi? There is an earring on the front seat. Could be helpful to find out who it belongs to. Meg telefon a kézbe. The deceased is holding the phone. The last number dialed is described as the office. Iroda. Is he calling his own office during the murder? The phone, the Certainly earring, worth and a checking. sailor's knot. That's something to go on. And the place itself is interesting. Less than 100 yards from the victim's office. I wonder why he stopped here.
I will go to the office to see if the victim left a message. It's near the cinema on the 3rd floor. We need to finish here before we can join you. Okay. Were there any witnesses? There's that homeless guy across the street. He warned us about the current. He probably tried to steal something from the car. But it's hard to get anything out of him. His hand is fried, but he says he doesn't want an ambulance. Says he can't afford it. Why would OCP get involved in this case? Not following politics, huh? The guy was Mills' campaign manager. OCP will do anything to get Mills elected. Yeah, if everyone hadn't been on strike, they would have brought the whole station down here. I will let you know if I find anything in that office. We'll meet you there, and maybe we'll grab a burger on the way. Not on my watch. Hey, I thought we were partners. Na nézzük, Simon Page irodájába kell menni. Közben nézegettem, de szerintem már az összes ilyen bizonyítékfélét felszedtem, mert ugye ugyanerre helyre küld vissza többször is. Azt már az első küldetés alatt a zömét összettük. The long-awaited execution of the war criminal Ernesto de la Diego ended in failure when his military supporters, Red Rat, staged a bloody protest. Na nézzük, viszont ez egy új hely, itt még lehet találni akármit. Come on, please. Damn lock. May I help you, officer? I want to speak with someone from Simon Page's office. Ő lesz az. Then you're in the right place. Agatha Crane. Simon's assistant. Agatha Christie. But I'm afraid we have to wait for Mr. Page if we want to go in. Why? Hát Mr. Page-et nem tudjuk megvárni, mert ő nem fog I have to jönni. recode them every week because Mr. Page has a thing about security. But sometimes newly encoded cards don't work. I call them unpredictable little things. They can ruin even the best schedule. Mr. Page was murdered last night. What? Oh God. That makes my schedule irrelevant. Were you or anyone else in the office yesterday after Mr. Page left? Nem tűnik túl zaklatottnak a hölgy. Mr. Page always stays late, and just the two of us work here. Közöltem vele azt úgy semmi. Mr. Page called the office during his murder. Of course. But first we need to get inside. Maybe you could help with the door. Persze, beszakítom. Ennyi. Follow me. All calls go through my phone. It's on the desk on the right. Azt mondja, follow me. Things to throw away. I regularly clean my workspace. I don't like to be distracted by anything. Az ügy szempontjából irreleváns. Nézzük csak, mi van itt. Ellenőrzött üzenetrögzítőt. Nincsenek új üzenetek. The phone on Mr. Page's desk is connected to his answering machine. It's the only one in this office. Maybe he did not get a chance to record his message. Did Mr. Page like to sail? It was one of his hobbies. I don't know who he sailed with, though. He kept me out of his private life. Organ selling and other ideas for making money? The books were bought for show. Visitors don't look too closely, and making an impression is all that matters. Itt egy csomó irat. Lássuk az iratokat. Receipts for gifts that Mr. Page gave during business meetings. Számítógép. Mr. Page's computer. I don't have access to it. Majd szerzünk hozzáférést, no para. És még egy valaminek kell itt lennie, még hozzá. Itt is van még valami irat. Mr. Page's private schedule. Some of his meetings were so secret that he arranged them for himself. I didn't even know about them.
Did you find any leads? You know, perhaps you should check out Mayor Kuzak's team, as the death of Mr. Page plays into their hands. According to his schedule, Mr. Page often met with a person marked as G. G-jelzési személy. Yesterday. Oh God. Could he be the murderer? Do you know who that might be? He has a G. As I said, Mr. Page had a thing about secrecy. I wasn't allowed to view his private schedule, so I don't know all the people listed there. What about his receipts? There was one for earrings. Who were they for? For Gloria. Gloria, G. G. Gloria who? He has a Gloria Gloria. Lindbergh from Kuzak's campaign office. Mr. Page wanted her to change sides. Do you know where she lives? It's just a short walk from here. An apartment opposite the basketball court. I don't know the exact address. Ez már Kuzák polgármesterhez köthető bűncselekmény lesz, úgy látszik. Mi az beszédpontjai, azt mondja. Ez van. De underítóan auditrént használandó, elég nevek, szűkös, piszkos, öreg, veszélyes, sötét. Idézzen elő asszociációkat, bűnözés, veszély. Jó, az minket annyira nem érdekel. Mehetünk, igazából itt megvan minden szerintem, ami kellett. What'd you find out? We have a suspect. I am on my way to question her. In the office, there is an assistant of the deceased. I'll keep an eye on this place till you get back. Kurtz will be here in a minute. He just went to get us a couple burgers. Na gyerünk. Menjünk el a csajhoz. Lássuk. What a surprise. Not everyone in the city would return a water. Igen? Hányas szoftver? Öt hármas, aha, akkor az tényleg az lesz a legjobb. Vagyis hát szerint legjobbja. 10%-os chip, bassza. Bűnügyi bizonyíték. Megtalálok mindent. Szia, Totya, jó reggelt, mi újság? Rosalinda. Are you Gloria Lindbergh from Mayor Kuzak's office? So OCP is using less and less subtle methods to intimidate us. What do you want? I am here to ask questions about Simon Page. He's my political opponent. I have nothing more to say about him. Mr. Page was murdered last night. Oh, too bad for him. I kind of liked him. So why are you here? We have reason to believe that you are involved. On what basis? Bizonyíték a helyszínen. We found evidence that you may have been at the crime scene. What a surprise. Evidence found by OCP, perhaps? Did you or did you not meet yesterday? I was supposed to. Nemrég keleten láttam már. Ja. Simon called my office and canceled the meeting. The investigation demands that I search your Héttől apartment. délig, meg 4-től este 8-ig vagyok. Így most az a menetrend. Come on in. I always wondered if there was a man hiding under that shiny armor. I have a second glass if you want to loosen up.
Is this a gift from Mr. Page? He gave Itt a fülbevaló. Itt a fülbevaló, ami a kocsiba is volt. Bukó. I have a prescription for them. I can't fall asleep when I'm alone in bed. Húzzáj beszéde. Küldetés nyilatkozat, mentsük meg a környéket. Mit jelentenek számunkra a városra? Jó, ezt nem olvasom fel, mert ez nem lényeges annyira. Polgármester úr beszéde. Nagyszámú találkozó. Bekérdezett fénykép Glória vitorlázásáról. Igen. Hoppá, itt egy kötél. Megegyezik tett helyen talált kötéllel. Innentől kezdve ez cumi. So, am I under arrest? Maybe you want to cuff me? Nek semmi alapja. Vigyázz, mit kívánsz. Nem jó érzés, ha elveszik szabadságodat. Negative. First, I would need to charge you. According to Mr. Page's schedule, you met often. Too often for business meetings. That doesn't make me a murderer. Simon contacted me a month ago. He wanted me to join Mills's campaign office. We slept together a couple of times, and there was something electrifying about it. Secrecy, his connections with OCP, the consequences if we were found out. And we were. His assistant figured it out. She must have reported us, and OCP killed him. Igen, azt mondtam is, hogy az asszisztense az nem volt meglepődve annyira. Szerintem lehet, hogy ő volt az, aki megölte. She's ambitious. She wanted to get a promotion out of it, but Simon fired her. When was Agatha fired? Maybe a week ago? You should talk to her, not me. Ja, hogy egy héttel ezelőtt kirúgták, de mégis ott munkolt az ajtó előtt. Missing you already. Érdekes. Akkor meg is vagyunk. Akkor az Agatha volt. Előbb már megmondtam, hogy ő lesz. Látszott rajta. Officer Neal, come in. Is the victim's assistant still with you? O'Neill here. We have a problem locating her, but I can assure you she didn't leave the office. You'll see what I mean when you get here. Na itt mi a helyzet? Where is Agatha? A very good question. When you left, I came inside to take her statement, but there was no one here. Kurt showed up soon after. We've been looking for the lady ever since, but she's vanished into thin air. She couldn't have left the office without us seeing her. Akkor itt van valami rejtek ajtó. We must find her. New evidence suggests that she is the murderer. Itt kell, hogy legyen valami rejtett ajtó. She couldn't just disappear. How do we know that the missing lady is the one who did this? She had a motive. She threatened to reveal Page's affair to get a promotion. He fired her instead. Keresd Agatha Crane-t. Nem, az itt lesz valahol pedig. Van kamera.
Mi a szart nem látok? Valami nem stimmel. Hol a csaj? Ó, megvan. Itt egy gomb. A secret button hidden in the desk. This is getting more interesting. As long as it's not red, I think we can push it. Ezért mondom, hát nehogy. Disappearance solved. Now all we have to do is open that door. Kell egy kód. It looks like she used a computer. Maybe we can find something there. Nézzük csak. A message here Ott is says van. there is a panic room in this office. 95-84. There is also an access code. Panic room, magnable. Open sesame. Page guy didn't like to let anyone in. Keep reminding me of Just the hide and seek game is over. Agatha Crane, you are under arrest for the murder of Simon Page. It was just removing an obstacle. You have the right to remain silent. I had the right to do it. He didn't even realize that by blackmailing him, I proved that I'll do anything for the job. What else would you want from a political strategist? You have the right to an attorney. This Fanatikus munkás. I wasn't born to end up in jail. Hallod, mekkora fenyegetés, hogy rám szegez egy 90 méteres pisztolyt így. Nem is értem, mit gondolt. Fegyvere nincs megtöltve. Pszichológia, hadd beszélj bíróság küzdelemeidről. There are no bullets in that gun. The clip is out. Unpredictable little things. Again, it's frustrating when they ruin even the best schedule. Everything will go according to plan for the next several decades. Okay, lady, show's over. You're coming with us. Technikával és meg pszichológiával is le tudtam volna már fegyverezni. Érdekes. Na, mit találunk itt? Pénzeket. Ó, ez az. Na, ezért jó, hogy bejöttünk. Várjál, mindjárt megnézem. Kaptunk új chipet. Ez, amit mondtál szerintem. Hadd nézzem. Tábla. 4-1, 5-2, 5-3. Ja, ez az-e. Hadd nézzem. Van rajta 2 páncéltörő, van rajta 3 darab damage. Aha, ez tényleg jónak tűnik, csak ugye mindjárt ránézek, hogy tudok-e módosítani. Ez olyan, mint a széfek, vagy deduction 2 kell hozzá, vagy engineering. Ja, egyébként igen. 5-3. Nézzük csak, hogy össze tudom-e rakni, vagy nem tudom-e összerakni. Nem-e tudom. Na, először is berakom a maxosokat, ha tudom. A izébe. 32-es, ez ide jó lesz a damage-hez. Damage-hez rakunk még, azt mondja, hogy felfele, nem egy oda-vissza, ez mi? Automatikus, az igen. 31-es, ez tökéletes ide, azt mondja, itt is van még egy damage-esünk. Ide is kéne egy ugyanilyen 30-as, tökéletes. Aztán, a damage-esünk megvan, akkor még a ezekre keresek nagyot, ha tudok. A páncélátütésre, hát 27-es van ide. És akkor ide kell nekünk még valami bitang. Legyen 32-es. És akkor kell nekünk ide egy függőleges. 29-es, ide kell egy íves. Igazából ide bármit lehet rakni. Ez megvan.
ezt nem szabad összekötnöm, az biztos, ide kell egy függő. Kell egy függő, de nincsen. Nem mondod, hogy nincs. Várjatok, ez nem jó így. De jó lesz, csak az is jó, hogyha visszafele néz. Várjunk. Itt van-e? Hát 23-as van. Nem, 29-es is van. Oké, ezt kikerültük, fasza, és akkor még kellenek ezek. Hát ez a folyamatos, ez nem érdekel annyira. Kell nekünk még ide még egy ugyanilyen. Újratöltés sebesség, aztán úgy nem fogy ki igazából, ez tök mindegy. Ja, autófeederes, azt néztem, igen, úgyhogy ide mindegy, mit rakok be. Berakok valami 23-as ide, jó, és akkor újratöltés sebesség, ide megint mindegy, hogy mit rakok, ez viszont nem mindegy. Várjál, ezt felhasználtuk már. Magazinkapacitás, hát ez megint csak egyébként mindegy, de hogyha már itt van, akkor fúra rakom, mert miért ne rakjam fúra, ugye? Maximalista pöcs vagyok. Ó, várjál. 30% büntetés. Hát ezt ki se rakom, gyerek. Nem vagyok hülye. A vizuális effekt mennyisége, hát pont leszarom. Hát 30%-os büntetés normálisak ezek? Ezt se engedjük is el. Úgy se kell automata, mert végig a diffuse-ba használtam a stukkert, az nekem bőven elég. Ide rakjunk még be egy ilyet. Aztán cső. 94% az jó, mert olyan 20%-ot veszítettem az előző táblához képest, viszont páncélátütésem az dupla, úgyhogy ez így most jó. Ez így most tényleg jó. Na, akkor kész vagyunk. Meg hát ugye ez autófeeder, így van. Büdös életben nem kell táraznom, úgyhogy... Megyek, aztán húzom neki. És akkor így készen vannak a... Ja, várják, kiöltök. Térjek vissza az utcára. És ezzel zárul le a quest. Ja, ott viszik a csajt, oké. Jó, ez kész. És mehetünk a főküldire. Sírnak, Riingnek nincs pénz, aztán minden harmadik autó ilyen SUX az utcán. Mehetünk a főhadiszállásra. OCP. Hát itt gyanítom, hogy lesznek harcok rendesen. Murphy, we've been analyzing the files that you sent us. And it turns out that the data from your evaluations have been used to prepare an afterlife presentation. And get this, it's taking place right now. To put a cherry on top, the old man is in attendance. Just find where the afterlife presentation is taking place, and you'll catch the old man red-handed. That is how I prefer to catch criminals. Oké. Úgy átjöttem, be se sipolt, azért az már valami.
I think I know how to solve the jumper problem. Just let me go. You said yourself that you didn't have time for me. I know who you are, lady. You broke into the security room. Itt egy csajszi. Reporter. Na mi történt There's itt? been a security breach I need to investigate, but someone's got to escort this trespasser out of the building. I could help in both cases. Good. The breach seems like a big job. Once you're done with her, can you join me in the server room? It's just down the hall. Sure he could. Don't think it's over, lady. I'll check the security cameras later to see what you've been up to. Expect a visit from the police in a couple of days. I'll buy coffee and donuts to welcome him. You are responsible for that security breach. I'm trying to save people's homes. Áldó lábbal ott Do van I a have to csaj. remind you what OCP is planning to do with the residents of Old Detroit to create space for Delta City? Emlékeztető nem árt, nem erről a kérdésről van feljegyzésem. A reminder will not hurt. OCP needs to run Old Detroit into the ground to move forward with the creation of Delta City. The problem is there are people still living there. So OCP takes their property in exchange for supposed profit shares from the investment in the construction. I believe this loophole will allow OCP to rob these people of all they have. I need to find out what the estimates are for those additional costs. As you can imagine, they don't include them in their brochures, so I have to dig deeper. All the information I need to help those people is in the room where the security guard is expecting you. So can you help me get those records out? Igen, az OCP nem zaklathat ártatlan embereket. I will not let OCP hustle innocent people. You'll find the relevant data on one of the servers. I'll be waiting here to pick it up. Oké. Ezt megcsináljuk majd. Csak hol van ez a szerver? Ezt gondolom majd bent lesz valahol. Először beszélünk vele. Omni Consumer Products. How may I help you? A meeting regarding afterlife is taking place right now. I want to know where. Let me check. Yes, that would be the executive conference room on the top floor. The elevators are behind me. But I'm looking at the guest list and I'm not seeing your name. Nem látom a nevedet. I will be the highlight. Ezek a csúcspont. Az igen. But you don't have the proper clearance. You won't be able to access the elevators, sir. Megoldom. Bejutok a liftbe. Over here. Could you help me with these doors? Persze. Nyitom az ajtót neked. Szakítsam. Úgy látszik, igen. Garancia Someone szükséges. likely tried to lay a hand on the data collected in this room. The security breach caused them to lock down. Can you open them? I need permission to enter the restricted area and damage OCP property. Do whatever it takes. Legyen meg bármit. Jó, ő azt mondta, legyen. Meg is vagyunk. Now, I need to reboot the security system. The malfunction shut down not only the doors, but also a nearby metal detector. Nem kell rebootolni. Gyorsan szerzek adatot, azt itt se vagyok. Better not touch that computer. If the technicians figure out that someone was messing with it, they'll be pissed. Pocipő, micsoda, várj, ezt hogyan tereljem el? So, you're still here? Mesélj főnököddel való kommunikálásról. Your conflict with the head of security? What is that about? A konfliktus. He's a walking sack of incompetence. For example, he put this metal detector gate nearby with no one to supervise it. So that means I have to run and check it every time it beeps. And don't even get me started on the door codes. I think I can tell you that. You're an OCP cop, right? My boss made it so the new security code for each door is always some number that you can easily find around the door. Thank God the doors aren't locked with keys.
He'd probably make us leave keys under doormats. My duty awaits. Na, gyorsan el kell terelnünk a figyelmét, méghozzá valahol itt, ahogy látom. Mégse itt, várjatok, hol? Ja, ez csak ennyi, át kellett mennem a kapun, gondolom a faszi meg most fut oda. Aha. Ekkora terület elég üres egyébként, az a hátsó rész. Na most. Oké, megvannak az adatok, szuper. Itt más talán nincs. Dehogy nincs. Új ajtókod szabályzat, itt egy új fejlesztés, Work Smarter program keretében egy új szabályzat belépési kódok megjegyzésére. Nincs többé elfelejtett kód, tudom, hogy ez sornak problémát jelent, még velem is előfordul, ezért mostantól minden kód egy szám, amit egy közeli plakáton találhattok. Szívesen látunk titeket, hát ez hülye. Mondjuk ez jó info volt. Na, minden jót. Ó, várj, itt még lehet, hogy találunk valami értékeset. De lehet, hogy nem. Mondta nyomozása, maga az ember. Várjunk csak, kell még ez. Jó, leadom ezt a küldetést, és akkor utána mehetünk felfele. Estimates. Do you have them? Itt vannak, tessék. Make good use of them. You helped a lot of people with this, Murphy. But there is one more issue. Na, mi bajod van még? If I'm gonna expose OCP, I'd rather not be disturbed by anyone. Could you... Destroying evidence of a crime is beyond my programming. Who's talking about that? Shuffling database records will do just fine. All you need to do is recharge yourself using the computer in the security room. You could sure use a pick-me-up. You look pale, to be honest. Oké, bármit teszek, hogy megvédjem az ártatlanokat. I will do what needs to be done to protect the innocent. Thanks to you, I'll be able to focus on what needs to be done as well. Pszichológia, soha nem mondtad el, mi hajt téged. Why so eager to fight OCP? I fight the bad guys. And when it comes to bad guys, OCP is the worst. They forced my parents to give up everything they'd worked for. They accused my mother of lying in her documentaries meant to expose OCP. She didn't take it well. But revenge is good motivation, not a reason. I want to spare others the suffering that we went through, even if I have to sacrifice my career or freedom. But maybe now's not the time for this conversation. We have work to do. Na, legalább megtudtuk, hogy akkor mik a célok, meg miért csinálja, amit csinál. Szerez hozzáférést, ide kéne hozzáférés. És ugye azt néztük, hogy a plakátot kell, azt mondja, szkennelni, ott is van. Az volt az info bent, úgyhogy ennyi. Jó kis biztonsági előírás egyébként, hogy a plakátokra rejtették a belépő kódokat, ez kiváló munka volt.
Biztonsági főnök, aki ezt kitalálta, hát ez... GG. I did some shuffling. Thank you. The people of old Detroit will not forget what you've done for them. Na és akkor most mehetünk felfele. Let me get that door for you. I saw that whole scene. The way they treated you. Not on my watch. Going up? Ó, kösz. Beengedett az ember. Beautiful, isn't it? This view gives me hope. Shows what Detroit is capable of when not hindered by the city's worst. OCP-t most oda beerjük. You probably know that better than anyone else. You deal with filth more than any of us. These miserable people, crammed into those tiny apartments like cockroaches. I swear I need a shower whenever I go canvassing in old Detroit. But not for much longer. I'm heading to a meeting about the Delta City relocations, so that we finally get the poor, criminal elements out of our great city. Exciting, isn't it? You and me together. We'll clean the city right up. This is a friendly reminder. A gunshot wound no longer entitles you to a day off, unless hospitalization is required. Thank you. There is no one here. What? Look around. See if we're missing something. De király. Az igen. Na itt az egész város. He takes nothing with him. Until now. Afterlife, OCP's answer to death itself. As a frontrunner in human-machine hybrids, OCP is focused on proving that death is no longer the end. With a number of successful prototypes, our team continues to work tirelessly to ensure Afterlife is more stable than any of our previous cybernetic achievements. Jaj, a kibernetika. Én mondtam már az elején, hogy annyira feltűnő volt. Hi, I'm Eve, and I've died, but that's not stopping me. With the newest development in cyborg research, OCP was able to give me another chance. And now I'm back to enjoying my life. Or should I say, afterlife. Because at OCP, the goal is no longer to live, but to thrive after death. And since our friends in the government are fighting for human rights for all people that were once pronounced dead, my life will return to what it was in no time. Under my legislation, Robocop and all future cyborgs will be granted human rights. They'll be able to live, vote, and run their businesses just like the rest of us. Vote Mills, vote Robocop. Afterlife. Eternity. Today. Örök életet kutatja az öreg, úgy látszik. Oh, sorry, I didn't know someone was here. Az komoly. Eve? It's actually Meg. Are you like me? So you've seen the ad, huh? Sorry, I'm not a robot. Just a commercial actress. Reklámszínésznő. I've been a face for a lot of stinkers, azért mondom, mert a robotzsarú óta senkit nem tudtak még. Technology that won't be available to us for the next 100 years or so, I've heard. Where is everyone? From what I understand, the old man canceled the meeting last minute. I don't know why no one tells me anything around here. So he is behind all of it? Who else would authorize funding of such a pretentious project? Hibás terméke. Micsoda? Hol van az öreg? So you are selling something that does not work? That's advertising for you. Nem működik. Ez egy reklám At least with neked. Afterlife, we won't get many complaints from the dissatisfied customers. Nem tudják úgy se reprodukálni soha többé. What about all the money that went into research? From what I hear, OCP gave it the college try.
They spent a lot of money on some prototypes, but this time they ended up with nothing. That's how it often goes with these cutting-edge projects. I imagine there were quite a lot of unsuccessful Robocops before you came along. Where did they conduct the research for this project? I don't know, but I don't think it's in this building. I've noticed that there are always big cooling trucks parked in front of OCP when they're showing off new tech. Where is the old man? Probably in his office, at the end of the hall. But I don't think barging in unannounced is such a good idea. I disagree. Oké. És sikerült nekik a bűnözőt kilót. Suit yourself. Ja, drogos? Ja, de az se volt tökéletes, mert igen. Így az meg tudott maradni annyira stabilnak, hogy mondjam, hogy magát a kibernetikai részét elviselte, viszont ugye a irányíthatatlanná vált, vagy hogy mondják. Nem volt önkontroll benne, úgyhogy végülis ő is kudarc volt. Itt van még egy chip. Ez milyen chip? Hányas ez? 5-3 5-2, 5-3 5-1-es szerintem, vagy nem tudom. Nem, 5.3-ast használok én. Elvileg ez valami régebbi, bent ez kisebb. Vagy 5.2-es volt ez. 5.1-es volt ez. Ja, ez 5.1-es volt, amit most kaptunk meg. Azon mi van egyébként? Hadd nézzem már meg. 1, 2, 3, 4, 5 darab damage node van rajta. 5 darab damage node, az nagyon durva. Automata. Hát lehet, hogy ez jobb egyébként. Ja, ezen is van feeder. Can someone take this robot away from here? I'm trying to work. Mondjuk a páncéltöréses, hát nem tudom, ez ilyen érdekes, mert most nyerhetnék plusz 30% damage-et, de buknék 60% páncélátütést, és itt a páncélátütés miatt már szerintem ez jobb.